Közösen megszerveztük a Kiskunhalasi Bibó István Gimnázium League of Legends Bibó Cup-ját. Te hogy élted meg magát ezt a szervezésnek az időszakát? Hát mindenképpen azért hosszú volt persze, de szerintem úgy, ahogy megcsináltuk, ugye, hogy naponta egy körülbelül egy meccs volt csak, így azért mindenképpen belefért mindenkinek az idejébe, és én nagyon örülök, hogy végül is így döntöttünk, hogy naponta csak egy meccs van, mert igazából mindenki ráért olyankor, és szépen egyenlően be lehetett osztani. Szexárdi vagy. Hogyan kerültél képbe? Igazából minden a másik kommentátor társam, Dong Dani, kérték meg, hogy tudna esetleg segíteni kommentálásban, mert hogy nagyon régóta játszik, meg eléggé ismeri a játékot, ugye magasabb rangban is van. Tőlem kérdezett volna ilyen technikai segítségeket, mert hogy én már jártasabb voltam például bajnokságok szervezésébe, vagy a streamelés részében, és végül is úgy alakultak a dolgok, hogy a másik kommentátor nem tudott részt venni, és ezért a Dani engem kért meg, hogy tudnék-e kommentálni én is. És akkor így jöttem a képbe. Mi volt neked egyébként így magában a kommentálásban és a szervezésben, ami úgy nagyon idegesített, vagy ami úgy nehezebb volt egy kicsit? Hát mindenképpen ez a folyamatos beszélgetés, és hogy azért minden eseményt így körülírni. Hiába csináltam én már más játékban, illetve más környezetben ilyen bajnokságot, illetve streamelést, kicsit más volt a témája a kommentárnak, és azért mindenképpen az volt ez a folyamatos beszéd, ami így fura volt, illetve nehéz volt hozzászokni, de szerintem a Danival egész jól megoldottuk. Itt van velem Patkós Máté, akinek a csapata megnyerte a League of Legends Bibó Cup-ot. Milyen volt maga a szervezés és az egész bajnokság? Szerintem a szervezés az 10/10 pont, ez nagyon korrektan meg lett csinálva, mint a továbbjutási fázis, mint a csoportkörös fázis. Kommentátorok is nagyon jól csinálták. Nem volt üres járat benne, szerintem teljesen élvezhető volt. Meg magával a nézőkkel is szerintem elégedettek voltak a kommentátorokkal, mert teljesen korrektan csinálták a munkájukat. Hogyan tudtatok felkészülni a bajnokságra? Ugyanis ugye ez egy elég szép eredmény, hogy elértétek a első helyet. Hát elég necces volt egyébként összeegyeztetni azokat az időpontokat, amikor a csapat mindegyes tagjának jó, mert az Ádám ugye már egyetemen van, mi még készülünk az érettségire, meg mellette ugye már még sportolunk is. Hát legfőképpen este tudtuk ezeket végrehajtani, amikor mindenkinek jó volt, amikor mindenki letudta a napi programját, és ahhoz képest, hogy nem is voltunk annyira összeszokva, szerintem mi nagyon örülünk ennek az eredménynek, amit elértünk. A nyereményetek ugye egy e-sport bárba való 3 óra ingyenes játékot jelenti, ami felajánlásból lett. Mit gondoltok erről az ajándéknak, mennyire örültetek? Mindenképpen jelni fogunk ezzel a lehetőséggel, mert szerintem egyébként tök jó napi tevékenység lesz, hogyha össze tudjuk hozni így ötem. Téged kértünk fel, hogy a döntő napjára készíts nekünk egy összefoglaló videót. Mi volt a legfőbb szempont, miközben válogattál? Hát olyan klipeket próbáltam keresni, amik ha lehet, akkor izgalmasak, ám de nem túl rövidek, de ne is túl hosszúak, mert volt azért például, amikor most, hogy a döntő összefoglalót vágtam be, sok olyan eset volt, hogy azért volt egy-két jó megmozdulás, de tönkretette volna a videót azzal, hogy csak megy és megy és megy, és nagyon hosszú az egész. Tehát olyanokat próbáltam keresni, amik nem túl hosszúak, de történik is bennük dolog rendesen, de nem túl rövid idő alatt, hogy ezért fogyasztható legyen. Nagy rész az igazából
zenekeresés. Tehát ha én ilyeneket vágok össze, akkor először kell találjak egy zenét, amihez így azt mondom, hogy jó, ez jó lesz, és utána a zenéhez igazítom a klippeket. De olyan körülbelül 2-2,5 óra volt mind a kettő, úgy nagyjából. Nemrég került ugye megrendezésre a döntő is, amely ugye 3-4-8-kor kezdődött, és hát eléggé elhúzódott, mert éjfélkor, 4-1-kor fejeztük be. Hát egy jó LOL meccs az olyan fél óra és 45 perc között is elhúzódhat simán, és akkor még közben ugye szünetek, meg ilyesmi, mindenképpen tovább tartott, mint azt terveztük, de szerintem ez így benne van ebben a döntős hangulatban, hogy azért kicsit hosszabb témájú, hosszabb volumenű ez a rész a bajnokságnak. És mennyire volt egyébként fárasztó így, hogy végig kellett beszélnetek? Ugye azért pörögni kellett ott az észkerekeknek is, hogy ne legyen üres járat, és tényleg folyamatos interakció legyen akár a nézőkkel, akár így a magával a játékkal és a játékosokkal. Fárasztó volt mindenképpen. Nekem már az is fárasztó volt, amikor csak egy meccseket streameltünk, illetve kommentáltunk, mert ugye nem vagyok hozzászokva, de szerintem mindenképpen az, hogy ott kell lenni 4 órán keresztül, és azért folyamatosan tolni, hát nehéz dolog. Nekem minden respekt a hivatásos kommentátorok felé. Még úgy is, hogy néha hagytunk szüneteket, ugye a játékosoknak is kellett szüneteket tartani, illetve akkor mi is tudtunk egy kicsit szusszanni. Viszont szerintem mindenképpen az, hogy a végén ez a döntő meccs annyira jó hangulatú volt és szoros, hogy megérte mindenképpen. Igazából az lepett meg, hogy ezért mennyire jó csapatösszhang alakult ki ugye a két döntős csapat között, tehát meglepően jó és összetett megmozdulások voltak azért az utolsó 3 meccsen, amikhez kell, hogy legyen azért egy bizonyos csapatösszhang legalábbis egy ilyen játékban. Nagyon meglepődtem egyébként, hogy ezt egy középiskola szervezi, amikor nem nagyon szoktak ilyet csinálni középiskolában, vagy legalábbis ilyen nagyobb szinten, hanem talán lokálisabban, és szerintem ez egy nagyon jó kezdeményezés mindenképpen, illetve hogy a csapatok így összegyűltek, és tényleg lehetett egy jó bajnokságot szervezni, mert voltak hozzá csapatok. Még ha az elején kicsit lassabban is mentek a dolgok, szerintem nagyon izgalmas volt az egész bajnokság.